ugye volt most már 2 videó róla? Volt a 625-ös HP-vel átvertek Intelem. Ugye elküldtem, egy működő laptopot, amit eladtam, és kihasználták ugye ezt a postás átverést, és visszakaptam egy nem működőt helyette. Na most ugye vettem egy donort, hogy megcsináljuk, és a donor sem működik. Ez volt X hónapja. Na most ugye eddig itt tartunk. De kőkemény 1700 forintért vettem még egyet. Elég nehéz volt találni még egy 625-ös HP-t, de találtunk egyet. A kérdés az, hogy vajon ő működik-e? Ugyanis őt is, amint az a hirdetésen látszik, nem működőként adták el. Na most, hogyha működik, akkor szuper. A cél az lenne, hogy ugyanabban az állapotba hozzuk a laptopot, mint azt, amit eladtam. Ugyanis hát abban a laptopban kicseréltem ugye a processzort, teljesen szép működő állapotba hoztuk. Valamit csak ki tudunk hozni. Van egy csomó processzorom, megnézzük, hogy használható-e ez, valami használható a többi alkatrészből. Úgyhogy lássuk. Alapvetően egyébként eddig az összes közül. Hát jó. De benne van az a csatlakozó, ami a legelső laptopból hiányzott. Ez egy jó jel. Meg van benne Kedi. HDD nincs benne. Meg hát ugye RAM se. Erre számítottam. De megnézzük, hogy mit csinál. Na. Na, ez eddig nagyon jó. Jó, vannak gondjai, de bekapcsol. Ez kezdésnek már, egész jó. Úgyhogy legalább tudjuk, hogy van egy működő alaplapunk. Erre már tudok építeni. Jó. Szóval szétszedjük teljesen. A lényeg az lenne, ugye, ahogy mondtam, hogy kiszedjük belőle azokat az alkatrészeket, amikre szükségünk van, és fel tudjuk használni, meg hát jobb állapotban vannak. Úgyhogy ezt is fogjuk tenni.
Én már bőven tavaly dolgoztam ezen a laptopon. Nem teljesen emlékszem rá, hogy milyen volt szétszedni, de annyi megvan, hogy iszonyatosan idegesítő volt szétszedni. Ó, Isten. Valaki megpróbálta újra pasztázni, de ez eléggé folyt. Vagy hát nem tudom, mi történt vele. Majd kiderül, hogy ez milyen processzor. Most nem akarom még egyszer bekapcsolni. És nem akarom megint bekapcsolni BIOS-ig. De a lényeg, hogy működik a lap. Nekem ez már bőven elég. Ezzel már tudok dolgozni. De amikor ugye az alaplap is szar, akkor azzal nem nagyon tudok mit kezdeni. Ezt letöröljük, még miatt valamit nagyon összekennünk. Igazából csak annyira akartam letörölni egyszer, hogy ne kenjünk össze vele mindent. Mondjuk amit látom itt azért már voltak dolgok. Ja, hát ezt nem is lehet kiszedni. Ezt nem is értem. Na most, hogy ezzel a két csavarral mi lesz? Ez egy nagyon jó kérdés. Próbálom nem átverni, de ugye ez a csavar itt nagyon benne van. Hát igen. Ezt ide bele kellett erőltetniük. De ha ragasztani kell, megragasztjuk. Van bőven elég epoxim, és most már a szagát is megszoktam, sajnos. A lényeg, hogy működik a board. De hogy ez a csavar, ezt miért kellett ide? Azt én nem értem. Na mindegy, ezzel már tudok dolgozni. Úgyhogy kiszeregetjük, és jó kipucoljuk.
Na, kint van a működő lap. Úgyhogy most szépen átnézzük, hogy melyik ház van a legjobb állapotban. Na most ugye van az, amivel átvertek, ez arra van olvadva, úgyhogy out of question. De van a második. Szerintem... Most ezt az egy ragasztót leszámítva. Mint a ház. Egész jó állapotban van. Úgyhogy szerintem belőle kiszedjük az alapot, ami nem működik. És berakjuk azt, amelyik működik. Mert ő elég jól néz ki. Úgyhogy, ja. Viszont mivel épp most néztük végig, hogy hogyan szerem szét a másikat, szerintem őt inkább csak a végeredményt mutatom. Semmi értelme még egyszer végignéznünk ugyanazt. Úgyhogy kis pillanat. Na most, miközben szedtem szét, az a probléma merült fel, hogy sajnos szanaszéjjel van törve a bezel. Itt szét van jöve a teljes váz, úgyhogy maximum ebből a képernyőt tudjuk felhasználni. Ugye tudjuk, hogy az alaplap az kuka, de ja, ez a váz, ez sajnos gatya. És hiába ragasztanám meg, van két pólusú ragasztóm, abból kiindulva, hogy a 625-ös, Jézusom, azt se tudom már, hogy melyik HP-t ragasztom. A lényeg, hogy van két ugyanolyan másik HP, ugyanúgy el van törve. Harmadszor ragasztom meg őket két pólusú, két komponensű ragasztóval, és rohadtul semmi nem fogja meg. Úgyhogy ott tartok, hogy epoxi kell. Úgyhogy inkább meg se próbálom. Úgyhogy nézzük, hogy az a ház jó, amivel ugye áthúztak. Ugye sajnos ő meg van olvadva, de ha nincsen széttörve, akkor az már win. Ja, ő nincsen széttörve. Szerencsére. És ugye ebben a csavar, ami a másiknál be volt szakadva teljesen, még ő is a helyén van, úgyhogy mégiscsak ezt fogjuk felhasználni. Úgyhogy ebből kipakolok, és hát mondjuk először ezt teljesen ki kell pucolni. Úgyhogy egy pillanat. Hogy meg tudjam különböztetni a lapokat, és ne cseszek ki magammal, valahogy meg kell jelölnöm. Ő volt az alap, amivel áthúztak. Viszont lehet, hogy a procit fel fogjuk használni. De egészen addig megjelölöm inkább a lapokat, mert van 3 darab, és már most nem tudom, hogy éppen merre áll a fejem. Így legalább már felismerem. Vagyis hát Ácsi. Ahogy nézem az elsőt, ugye itt van beszakadva maga a csavar, és tudom, hogy az egyik oldalsó csavar volt még beszakadva, ami azt jelenti, hogy a háznak csak a felső része sérült. Úgyhogy az alsó rész mégiscsak ő van a legjobb állapotban. De a kijelző elég érdekes a többihez képest. A másik kettő sokkal mattabb, mint ez. Na de ez már tényleg csak ilyen elveszünk a részletekbe dolog. Őt kiműtöm innen, ezt a csavarkát, és megnézzük, hogy melyik felsőház a legjobb. Ugyanis ugye
ő van itt kiszakadva, ami itt van lent, és ez a csavar volt beszakadva, ami szintén a felsőházban van. Úgyhogy a felsőházat cserélhetjük. Ez egy kicsikét talán jobb is lesz így. Na de előbb őt lehucoljuk. Na, közben lepucoltam, és tényleg elég fura ez a kijelző a többihez képest. Szerintem ezt kicserélték. Szerintem ez ki volt cserélve. De most legalább szép tiszta. Úgyhogy még egy kicsikét áttörölgetem alkohollal. De szerintem jók leszünk. Természetesen találtam még egy apró hibát, úgyhogy most éppen várom, hogy kössön a ragasztó. De alapvetően tényleg jó paszban van maga a ház. Még mindig egy kicsikét pipás vagyok, amikor eszembe jut, hogy milyen csúnyán át lettem húzva. De ezért vagyunk mi többek, mint az ilyen emberek, és ahelyett, hogy szomorkodnánk, inkább kihozzuk a legjobbat a legszarabb helyzetekből is. Muszáj. Viszont amíg itt várunk a többi dologra, várunk, gyorsan kikapom a processzort a másik két labból, ugyanis valamiért úgy rémlik, hogy az egyikben egy egész jó processzor van. Nekem is van, tartalomban még jó pár processzor, egy egész doboz tele van velük. Ez egy betegség szerintem. De valamit ki fogunk találni, mert tudom, hogy a gyári processzor, amivel szállították ezt a laptopot, nem bírja el a Windows 10-et. Úgyhogy biztosra kell mennem, hogy valamelyik proci jó lesz. Nem éppen ő a legjobb processzor a kedves feliratú alaplapon. Hanem ő lesz az. Méghozzá az a Turion 2-es. Ha jól emlékszem, egy dual core, egy elég régi, de dual core lock. De mindjárt kiderül. Átrakjuk a másik alaplapba. És leteszteljük. Kinek nem tetszik ugye, hogy csupasz kézzel fogdosom a processzort, az most csukja be a szemét. Nem fogdostam össze eléggé, bocsánat. Tehát még egyszer megmutatom. Úgy ugye kis fogacskák így itt vannak a processzoron. Remélem senkit nem zavar. Elég fura, hogy egy 625-ös HP-n dolgozok ennyit, így hogy 3 donor van már. Ennyi donorom és ennyi alkatrészem ugyanabból a laptopból, azt hiszem, hogy a G7-es HP-ból van, és már ott se tudom tartani a lépést, hogy hányadiknál vagyunk, de szerintem abból is van vagy 5 darab. Abból is rendeltem, basszus, most jött eszembe, hogy konkrétan rendeltem egy alaplapot, meg mit tudom, milyen alkatrészeket még hónapokkal ezelőtt, és arra se volt még időm. De most már tényleg remélhetőleg utol fogom érni magamat. Természetesen
ugye fontossági sorrendben a nézői cuccok élveznek prioritást, hogy azokra koncentrálok közben, és próbálom visszajutatni mi hamarabb a cuccokat. Csak ugye mindegyiknél pont belenyúl az ember, és persze a Donor, amit rendeltem 2 laptophoz is, 2 nézői laptophoz, konkrétan a Donor is szar. Kéne RAM. Hát a hűtőt azt most amikor csak bekapcsoljuk. Úgyhogy mindig jó lesz. Úgyis valaki kommentelte, hogy ki bírja? Jó az! És működik. Úgyhogy hihetetlen, hogy ugye a másik kettő konkrétan semmit nem akart. Az egyik feszültséget csak kapott, a másik nem akart bekapcsolni. Ez meg darabokban, épp hogy csak bele van dobva valami processzor, hadd szóljon, úgy bekapcsol, mint valami bajnok. Makes no sense. Na, de kicsikét jobban összerakjuk, mert meg akarom nézni BIOS-ban, hogy ténylegesen az a processzor, amire gondolok. Úgyhogy egy pillanat. Remélem azért látszik, hogy őt én pasztáztam, és hogy azért a többihez képest egy kicsikét szebben pasztázok. Ez a háborús bűnök, ahogy ez némelyik ki szokott nézni. Na de mindegy, ez már csak a szokásos. Na és persze, mivel van egy pár lehetőségünk, nem a görög kiosztást szeretném választani. Hiába szeretem a görög ABC-t. Róla hiányzik az Escape. De ja, szerintem ő lesz az. De tényleg csak tesztelni szeretnék. De retkes. Mindegy, majd őt is lepucoljuk. Remélem semmit nem sortolunk ki. Na, inkább rakunk alá egy rongyot addig. Na, tényleg csak, hogy be tudjak lépni a BIOS-ba. Jó, BIOS. És nézzük. Ja, Dual Core P540. Nagyon szuper. Ővele menni fog a Windows. Fölismer 4 GB RAM-ot is. Úgyhogy nagyon-nagyon szuper. Hál' Istennek az egyik Donorban volt egy olyan processzor, hogy a saját gyűjteményemből nem kell kukáznom egy másikat. Ugyanis mint az előzőbe beleraktam, az egy elég ritka darab volt, hogy jól működjön ugye a laptop, amikor eladtam. De ja. Biztos, hogy benne találtam volna valami másikat, ami hasonlóképpen muzsikál, viszont így egy kicsikét egyszerűbb lesz.
jó reményeket fűzök ehhez a géphez. Valakit remélhetőleg boldoggá teszünk majd vele. Ugyanis, ahogy azt mondtam, ezt a laptopot, amint működőképes állapotba hozzuk, és használható, el fogjuk ajándékozni. Ugyanis szeretném megmutatni, hogy vannak még jó emberek ezen a földgömbön. Nem olyanok, akik lehúzzák a másikat Vintedem. Úgyhogy rakjuk össze. Amivel nem tudok semmit kezdeni sajnos, az ez a kis picike sarok. Na most, hogy lecseréljem ezt a borítást, az egészet szét kéne szedni a képernyővel együtt. Na de most csak, hogy megmutassam, ugye nem lehet leszedni magát a külső borítást, ugyanis azon van rajta a kijelző, úgyhogy ha ki akarom cserélni ezt a részt, akkor tulajdonképpen az egész képernyőt le kéne szedni, az egész kijelzőt. Jó lesz így. És miért mondom, hogy jó lesz így? Attól félek, hogy ezt szétszedem, és ugye most átcseréljük az egyik vázat a másikra, valamit biztos, hogy el fogok törni. És nem szeretnék. Hát persze, a következő dolog, ahol el kell döntenünk. Bekapcsoló gomb, ő néz ki a legrosszabbul. Őt köszönöm. Viszont a közül a kettő közül... Szerintem ő lesz. És igazából egy csavar, két csavar, és meg is vagyunk. Össze is rakhatjuk. Na, átnéztem mindent. Tudom, hogy nem szeretném még egyszer szétszedni. Amit tegnap ragasztottam, ő teljesen jó lett. Be van dugva, be van dugva, be van dugva, be van dugva, be van dugva. Ugye ő lesz a trackpad, aztán a billentyűzet, a SATA hosszabbító bent van, a másikat majd alulról kell betenni. Úgyhogy elméletileg lecsavarozhatom. Gyakorlatilag... Ja. És jöhet a többi csavar. Ups.
ide még egy darab csavar. És keressünk egy SSD-t. Na most már csak ehhez kéne csavarokat találnom. Szerintem egyikben sem volt. Hát megoldjuk. Na. Nézzük, milyen romunk van. Megnézzük, hogy 2 stick 4 gigával mit művel. Ja. A hátulját egyelőre nem rakom föl. Hát csak tesztelünk. De előbb elpakolom az asztalt. Hát kell állítanunk a BIOS-t, úgy tűnik. Hát az a helyzet, hogy itt a videózások közben azért eltelt szerintem úgy cirka 3 óra. Hogy mivel? Ezzel a laptoppal. Egyszerűen az Istenért nem akart bootolni. Próbáltam mindenfélét. Na most a legelején volt egy furcsa jelenség, hogy az egyik slotban levő ramot nem mindig kezelte. Nem mindig akarta kezelni. Aztán utána meg, mint ami sem történt volna, simán ment. De bootolni sehogy nem akart. Volt ebben olyan SSD, amin van működő Windows telepítés, csináltam hozzá BIOS frissítőt, a rendes HP túllal, sehogy nem akart bootolni, valahogy mindig kifagyott boot közben. Próbáltam recovery-t nyomni, próbáltam mindent. Aztán most már hát igazából megmutatom. Ugye van egy pár darab. Szóval, amit az látható, van egy pár darab ramom. Mindenféle van, alacsony feszültségű, van ilyen időzítésű. A lényeg, hogy van egy jó pár fajta. Na most egy stick van benne, ami 4 gigás. És azzal működik. Az összes létező self-test végre végigment, hiba nélkül. Eddig elhasalt folyamatosan. Boot közben is, teszt közben is, bármit csináltam vele. Még a működő SSD-vel is. Úgyhogy 3 órát szívtam vele körülbelül, de most végre felmegy rá a Windows, végre le tudom frissíteni a 100 éves BIOS-t, ami rajta van, és végre használható lesz. Úgyhogy ezt most megvárom, amíg végez, belépünk Windowsba, lefrissítjük a BIOS-t, és megnézzük, hogy hogyan muzsikál. Szóval, így, hogy elcsesztem elég sok órát az életemből, végre fönn van a Windows. Amúgy miután eltaláltam a ramot, amúgy hozzá kell tennem, hogy elég sok kombináció van, és elég sokféle ramot kipróbáltam ezelőtt. És úgy próbáltam ugye egy csomó ideig bootolni. Meg mindent. És most úgy varázslatos módon csak így pak, működik. Valahogy mindig érnek meglepetések így a különböző szerelések közben. De most végre bent vagyunk.
Úgyhogy mindenek előtt szépen lefrissítjük a BIOS-t. De amúgy ez a két magos proci meglepően nagyot megy. Amikor a legeslegelső 625-öt javítottam, abban egy elég érdekes processzor volt, valami V100-as vagy V120, már nem is tudom. Na hát az aztán tényleg nagyon nem akart működni. Azt hiszem, hogy kell neki az elem. Jó. Szóval bent van az alkú. Szóval, akkor legelső 625-et javítottam, ugye amit eladtam és amivel átvertek, abban valami olyan furcsa proci volt, hogy Windows telepítés közben a telepítés átment, és ugye van az elején az a beállítás rész, hogy kiválasztod, hogy milyen felhasználó, stb. Konkrétan ott, amikor próbálta betölteni a Wi-Fi hálózatot, meg így a hálózatokat, kifagyott az egész, és nem lehetett tovább menni. Konkrétan nem bírta el az a processzor a Windows 10 telepítőt, a konfigurálást. És akkor kezdtem el processzorokat keresni. És így született meg a CPU gyűjtemény. És igen, jól emlékeztem, V100-as. Ez a processzor volt benne alapból. Na most ebben a dobozban egy pár rétegnyi processzor van, tehát szerintem úgy nagyjából kb. 16-17 darab. Elég sokat vadásztam őket, de volt egy-két olyan eladó, akik így bulkban eladtak mindenféle processzort, és többek között egy olyat is, mint ami most ebben van, de mint kiderült, az hiába volt ritka, nem volt annyira jó, mint ami ebben van most. Ez most elég jól működik, azt kell, hogy mondjam. De, ja. Frissítsük le a BIOS-t, és nézzük meg, hogy valójában mennyire jól működik. Ugyanis tényleg szeretném, ha valaki tudná használni, és olyan helyre kerülne, ahol használják is. Na, közben újraindulunk. Lefrissült, ugye lehet látni, hogy a 2015-ös F60-as verzió van rajta. Ez a legújabb, ami hozzá tartozik. Na most, amit észrevettem, hiába van UEFI mód beállítva, valamiért nem abban bootolt. Na mindegy, benézünk megint a BIOS-ba, hát ha csak lerezetelte a beállításokat, az, hogy ugye frissítettük, de ettől függetlenül azt kell, hogy mondjam, egész jót megyünk. Ahhoz képest, hogy mennyire idős a gép, nagyon-nagyon pattogós a Windows 10. Tehát meglepő. Elég sok, láthattátok, azért elég sok laptopot javítottam már a csatornán. Azt kell, hogy mondjam, hogy hiába csak 4 GB van benne most jelenleg. Konkrétan pattogós a Windows 10, ugye. Ahogy ezt a drága cica barátom mondaná, ég egy friss telepítéssel, és ami még nem konfigolta be magát. Benézzünk BIOS-ba, de szerintem jók leszünk. Amit meg ki fogok próbálni, viszont ezt már csak videón kívül nem akarom ezzel húzni az időt. Ja, lefrissült a BIOS, már látszik. Bent van az UEFI boot. Ez érdekes. Lényeg a lényeg, befejezem a beállítását a gépnek, lefrissítjük, szépen kap egy Windows 10 kulcsot, és ahogy mondtam, ezt szeretném elajándékozni nektek,
egy nézőnek. Szerintem már tudjátok, hogy mi a teendő, legyetek feliratkozva, írjatok egy kommentet a videóra, ha van kedvetek, lájkoljátok is. A másik, amit szeretnék nagyon megköszönni, ugye akik tagjai a csatornának, akik előfizettek a csatornára. Eleve már azon meglepődtem, hogy használták ezt a funkciót egyáltalán. Igaz, hogy most már egy páran visszamondták, de még mindig van 2 csatornatagunk, akit most láthattok a képernyőn. Nagyon szépen köszönöm nektek. Eddig még nem volt kint videó, ami csak csatornatagoknak látható, viszont mostantól ezt is szeretném elkezdeni. Ilyen kis betekintések, vagy ilyen külön videók. Úgyhogy tényleg még egyszer köszönöm azoknak, akik előfizettek a csatornára. Eddig kivételesen nem volt olyan tartalom, ami csak tagoknak készült, viszont mostantól majd próbálok erre is ügyelni. Szóval iratkozzatok fel, írjatok egy kommentet, és a következő részben kisorsoljuk ezt a laptopot, és eljuttatjuk annak, aki majd megnyeri, és remélhetőleg majd tudja használni is. Köszönöm szépen, hogy ma is velem voltatok, és találkozunk a következőben. Sziasztok!